Kádár 32 éves koráig nem nősült meg. Állítása szerint azért, mert édesanyjától nem tudott elszakadni. A valóságban egy kicsit érdekesebb a helyzet. Kádárnak két viszonyáról lehetett tudni, ami tartós volt. Az első nő egy egygyermekes férjes asszony volt, akivel néhány évig volt együtt az 1940-es években, az illegalitás ideje alatt.